Kolozsvár környékéről. You don't need me to translate that, it's from Transylvania. Kalotaszegi viseletet láthatnak rajtunk, mind a kettőnkön. Én gyorsan elmondom magamat, mert ez lesz az egyszerűbb. Ez a régies viselet, ugye Székelyharisnyi, ez nem csak a Székelyföldön volt. So János is talking about what he's wearing right now, and basically the leggings are actually from Székelyföld, which is part of Transylvania, but it's not actually just for that area. Ez általánosan elterjedt volt a légi világban. And basically this is what most people wore around that timing and that area. Bőrcsizma, természetesen. So leather boots, obviously, why not? Bőujjú, fehéring. Obviously the white shirt up top, keeping it clean. És posztó mellény, ami ugye nem sejem hátul, mint az újkori világban, hanem az egész posztóból készült. And you have the full wool vest, none of this fake backing where folks try to hide their sweat. Now this is a real man's wear. Jó, és akkor menjünk a hölgyekre, hiszen ők érdekesebbek. Ez egy lányviselet itt Magyar Vistáról, ez Kolozsvártól 15 kilométerre van észak-keletre. So Bebi is wearing obviously a female outfit, which is always more interesting than the outfit the men wear. It's not just female, it's a girl, not a... It's for a girl, not for the elderly. Not wife. Not wife. That's not right. Wife. Because that was a big thing. That's right. Big thing back then is that there was a distinction between the unwed woman and the wed woman. Igen, a falu közösség úgy működött, hogy a viselet alapján meg lehetett mondani, hogy valaki házas-e már, vagy nem, idősebb, vannak-e gyerekei, stb. Manapság az autókról tudjuk, hogy valaki gazdag, vagy szegény, régen a viseletről. So what János is saying that back in the day you actually used to be able to look at somebody and tell by what they're wearing if they're single, or if they're married, if they're rich, or if they're poor. So nowadays we have to find using rings and fancy cars. Például a színek, a világos sárga, piros, egészen citromsárga, fehér, ezek lányos színek. So because it's very colorful with the yellows and the bright pinks and reds, it's definitely for a girl's outfit. Igen, mondjuk egy 40-50 éves asszony a zöld, lila, sötétbe, sokkal sötétebbe jár. So once a woman back in the day reached the ripe age of 40, they would start wearing greens and purples and blues in the darker garb. Vagy például egy egyszerű dolog, a lányok hátra kötik a kendőjüket. So the girls would then tie their hair back with a kerchief. És az asszonyok pedig a nyakuknál, az álluk alatt kötik meg. And if you're a married woman, you tied it up front underneath your chin. Igen. A kendőknek különböző elnevezése van, azt szerint, hogy milyen mintájú. Ennek számtalan verziója van. Mennék tovább, gyöngysor látható a nyakában. So the kerchiefs have many different variations. This one doesn't actually have anything specific about it. Ez saját maguk, igen. But what you will see is the wonderful beads around her neck. Ezeket saját maguk is készítették és fűzték, illetve vásárolták egészen messziről, akár Törökországból is. So the women or the ladies actually would make their own jewelry, and actually they would get these baubles and beads from as far away as Turkey, and that was again showing how unique they were. Következik a melyrevaló, vagy melyes, mondhatnánk mellénynek is, de itt azt mondják, hogy melyrevaló. So now we will move on to the vest that she is wearing. Nagyon sok gyöngyel, apró díszítéssel. Lots of different beads and different things sewn into it. Éppen ezért egy speciális összekapcsolási forma van, hogyha változik a lánynak a súlya vagy a mérete, ugye, hogy fejlődik hormonálisan is, akkor ezzel a szalagos összekötéssel hosszabb távon viselhető ugyanaz a sok-sok munkával és pénzzel és idő ráfordítással elkészített mellény. So you have a one-size-fits-all vest here that can be tied up front to make sure that it fits throughout the years. Ez például igaz a szoknyákra is, majd meg fogjuk látni. Az ingnek stimmelnie kell a kendő színével és a kötény színével. The shirt, it's very important to match the shirt with the kerchief and the vest. Igen, és általában ugyanúgy van rajta díszítés, főleg az ingújakon, illetve a nyakon is van plusz szalagrávarrás. So there's matching wrist cuffs along with the area around the neck. Jó, menjünk a kötényre, ezt ruhának mondják Vistán. So now we move on to the apron, which is part of the dress. Yeah. És az volt a szerepe eredetileg, hogy megvédje a szoknyát. Később pont ennek lett díszítő szerepe. So originally it was meant to protect the skirt from getting dirty, but it also became much of a decorative piece, and so they kept it. Igen.
Ezt úgynevezett kétkötésesnek hívják, mert két díszítő kötéssor van rajta. So this one actually has two different types of decoration sewn onto it. That's why it's actually called a double knit. Double, yes. Yeah. Van egy összekötő felül, And then you have the belt across the top that brings it together. és ez milliméterről milliméterre egy-egy gyöngy. And if you can see from closer, actually you'll have a chance to take a look. There are very, very small beads that were sewn together to make the piece. Nagyon sok ideig készül el. Megyünk a szoknyára. Ez a szoknya ráadásul szalaggal van díszítve az alján. Ez mindegyik egy-egy csík szalag, ami egyesével van rávarva. So amazingly, this is all sewn in there one by one, Yes. as you can see on the skirt, as it's pulled together. És úgynevezett presszírozással készül, ez hogy ilyen harmonikássá összealakítják. Ezt úgy csinálják, hogy gőzöléses technikával bevízezik, összehajtogatja egy gép, és utána azért szárítják, hogy így maradjon, és később úgy kell tárolni, hogy belehúzzák mindig egy harisnyába, és mindig visszanyeri a formáját. So as you can see, the many different folds. The skirt is actually, when it's still wet, it's actually steamed and pressed into the shape that it's in. They actually pull the skirt into a stocking to be able to keep its form. És egyes falvak között igen kicsi különbség van, ha közeli falvakról beszélünk. Például egy mérai lány nagyon hasonlóan öltözködik ehhez a formához, ez 5 kilométerre van egy falu, de a vistai idősebb asszonyok azt mondják, onnan lehetett megismerni, hogy nem mérai, hanem vistai a lányka, hogy sok alsó szoknya van rajta, és így nagyobb a feneke felöltözve. Ami nyilván egy termékenységi szimbólum, tehát pozitív. I'm going to translate that one a little bit more politically correct, but so depending on where you're from, you might have different, the number of skirts that you wear underneath the skirt to make certain elements of the bodice be more apparent. Igen, és akkor nézzük az alsó szoknyákat. As you can see, the underskirts, so this one there's very few, but there are ones where they have many more layers. Tehát van egy alsó szoknya, még egy alsó szoknya, és még ott van egy pendely, tehát 3 aláöltöző. So currently she's wearing 3 of these underskirts, but again, depending on where you're from, you'll have many more, and some of them may be more built up in certain areas. És ami ma már megszokottnak tekinthető az alsó nemű, meg például a nájlonharisnya, ez ugye gyakorlatilag a 20. század közepe óta van, előtte nem volt semmi alatta. And then actually just in the 20th century, the ladies started wearing the hosiery. Prior to that, they didn't actually wear any of that. So, great to know. That's all. That's all. Much. How interesting is that? I didn't know half of that. So, thanks very much. Köszönjük szépen. Akkor egy kicsit táncolunk. All right, and now they're going to perform a little bit of a dance.
szépen köszönjük a tapsot. How about another round of applause while she catches her breath? And that's just a small taste of Hungary. I've been waiting all day to say that, honestly. All right. All right, while we're waiting for the next act to come up, we're going to have just a couple of quick games. We're going to go ahead and follow János, because he's got something in his hands. Oh, I have to get off the stage. János valamilyen érdekességet fog nekünk mutatni. Who knows what he's got in his hands? Anyone? Ki tudja, hogy mi az a kezébe? Kostor, yes. Kostor, nagyon jó. It's a whip. Az ostor az alföldi pásztoroknak, illetve hajduknak a terelő eszközeként szolgált a hagyományos népi kultúrában. Yeah, so that's one of the more traditional whips that are available. And actually what's very cool about it, so who knows what, the sound that makes at the end is actually the tail end of the whip breaking the sound barrier. So it's a micro sonic boom. It's very cool. And if you do it late at night in the city, it's probably not recommended. Somebody might come out because they're hearing gunshots. Not that I've ever done that before. Ki szeretnénk kipróbálni? We have any volunteers who'd like to try? Nyugodtan lehet vállalkozni. Itt van egy hátul, az úriember. All right, we have one brave volunteer. Várjuk a jelentkezőket. So there's a very interesting technique on this. It's actually, you have to, when you're whipping the whip around, you actually have to snap your wrist to make that sound come through. Exactly. I see some people out there trying it without their whip in their hand. All right. This is a very familiar face. Let's see if he can do this. Now, the best part about it is he actually has to not only whip it, but he's got to knock off this water bottle off of the bench. What's the over-under here? Anyone? Wow! There you go. És elsőre, gratulálunk! There you go. Bátrakat várunk! Other folks. Ide a színpadhoz. Milan. Kipróbálod? Ki szeretné kipróbálni? Nyugodtan! Monday morning, you go into work. This is going to be a story you can share. All right, let's give her a big round of applause. Here we go. Kis bátorítást kérünk a hölgynek. Jó volt, jó volt. Oh. Try once around and... Gratulálunk, nagyon szép volt. Nagyon-nagyon He's szép a volt. pro. Another round of applause. Excellent. Who else is going to try it out? Milan's coming. All right, last one for today. Az utolsó mára. As we get ready for the next performance here. All right, wait, hang on. Várjál. We're gonna Na, let egy kicsit lendülettel. DJ Mishi is out of the way. All right, let's give it a try. Wow! Nagyon szép volt! There we go. He definitely has some Hungarian in him. How about you? If you don't, there's plenty of Hungarian food back here. Yeah.
He won the ability to help bring the bench off the stage. All right, well, the next presentation's coming on board. I just want to advertise some of the things that are available through the raffle. So the first thing that we talked about is that there are going to be some tickets to the Spirit of Hungary. There are actually multiple pairs of tickets for the Spirit of Hungary. Igen, a tombolában lehet nyerni 2 darab páros belépőjegyet a Csikágói Magyar Konzulátus jóvoltából a Magyar Nemzeti Táncegyüttes Spirit of Hungary című műsorára, ami október 18-án kerül megrendezésre a Kopernikus Centerben. That's right, so that's coming up October 18th. Another thing you could win is a pair of tickets to the Hungarian Club's annual black tie gala ball, which is in January. It's in January 26th this year, or next year, coming up. Szintén páros belépőjegyet lehet nyerni a legszínvonalasabb eseményére az évnek, a január 26-án megrendezésre kerülő Csikágói Magyar Klub által rendezett gálabálnak. And we have some more tickets available, a pair of tickets to the Szüreti Mulatság, which is the Harvest Festival. This is organized by Chicago's very own Hunyadi Mátyás Cserkész Csapat, which is our Hungarian and Scout troop. They'll be hosting that on October 6th, so a pair of tickets there as well. A 19-es számú Hunyadi Mátyás Cserkész Csapat jóvoltából az október 6-ai Szüreti Mulatságra lehet páros belépőjegyet nyerni. Beyond tickets, though, we've got some other great items like a $200 gift certificate for teeth whitening at the Montrose Dental Group. A Montrose Dental Group jóvoltából $200 értékű ajándékutalványt lehet nyerni, illetve őszi virágcsokor összeállításokat, valamint $100 ajándékutalványt a Bende Magyar Élelmiszerbolt jóvoltából. And also there's a $100 gift certificate to Bende for folks who don't know where they can get some of the tasty food that we've had today, so like the kolbasa, the different sausages, you can actually get a lot of that at Benda, which is up in Vernon Hills, Illinois, and this is a $100 gift certificate to be able to pick up some of those tasty items. And then also there have been some donors have brought some beautiful fall bouquets and flower arrangements that you can also win in the raffle. So don't forget to get your raffle tickets. Illetve nem utolsó sorban még a tombolához mondanám, hogy egy 6 hónapos ingyenes internet szolgáltatást a 12 Global jóvoltából, vagy egy $100 ajándékutalványt lehet nyerni ennek a cégnek köszönhetően. That's right, we can't forget to mention that you could also win 6 months of free internet, or if you already have internet and you're on a contract, then they are also, you can exchange that for gift certificates of the amount of $150. So lots of great things in the raffle. Don't forget to buy your tickets. Ne felejtsék megvenni a tombola jegyeiket és a Borozda Táncegyüttes műsorszüneteiben sorsolás. And if you haven't seen the folks walking around with the basket of the raffle tickets, you can also get these by the front entrance.